Köszöntöm a Kölcsi Televízió nézőit. Ismét itt vagyunk Sportszelet című műsorunkkal, amelyben, mint megszokhatták, a mögöttünk álló hét és az előttünk álló hétvége legfontosabb eseményeivel foglalkozunk. Először is nézzék meg, mit kínálunk önöknek mai műsorunkban. Pécsen aratott újabb győzelmet a Nyíregyháza Blue Sharks. Két válogatott vízilabdázó tartott élménybeszámolót a megyeszékhelyen. 3-2-re győzte el a bajnoki címvédő Békés Csabát a Fátum Nyíregyháza. Dorogon játszott 1-1-es döntetlen az 5 meccse nyeretlen Spari. Mintegy 250 fiatal futballozik a GFS Euros színeiben. Újabb győzelmet aratott a Nyíregyháza Blue Sharks. A kékcápák a PVSK otthonában léptek pályára, és 96-88-ra megnyerték a találkozót. A Pécs úgy gondolom, hogy hazai pályán nagyon jól és eredményesen játszott. Ráadásul a mérkőzésen a jó kezdésünk után egy picit vissza is esztünk. Azt hiszem, hogy úgy gondoltuk, hogy az első néhány perc után simán megvesz ez a találkozó, aztán a Pécs átvette a vezetést, és már komoly különbséggel vezetett az első fél időben, amit nagyon nagy küzdelmes munka árán tudtunk csak ledolgozni. Kellett keresni egy picit, hogy melyik az ötös, amelyik a leghatékonyabban tud küzdeni az ellenfél ellen, de azt hiszem, hogy a meccs végére, vagy a második félidőre azért sikerült megtalálni azokat a játékosokat, akik pozitívan tudtak hozzátenni ehhez a mérkőzéshez vasárnap este. A győzelmek mindig építenek egy csapatot, az ilyen győzelmek jobban építenek, mint egy sima győzelem? Nem kérdés, valóban így van, hogy egy picit jobban építik. Azért, aki ilyenkor egy tét helyzetben is tudja hozni magát, és egy tét helyzetben is átlendíti a csapatot a holtponton, akkor az öltözőben is nagy értéket jelent a többi játékos szeme előtt. És azt hiszem, hogy a mérkőzésnek az utolsó szakaszában már úgy játszottunk, ahogyan az elvárható lenne. Szépen mozogtak a labdák, megkerestük az üres embereket, és szerencsére azok az üres emberek értékesíteni is tudták a helyzetet, akár a palánk alól, akár a három pontos vonalon túlról. A szezon elején többször fogalmaztál meg kritikát a hozzáállással kapcsolatban. Azt mondta, szeretnéd, ha rátalál a csapat arra az útra, amelyiken haladnia kell, rátalált? A negyedik negyedben igen. Az olyan volt, ami ennek lennie kellett. Okosan, fegyelmezetten lejátszottuk azokat a játékokat, amikkel azokat a területeket tudtuk hangsúlyozni, ahol mi előnyben voltunk az ellenféllel szemben. Viszont a mérkőzés többi szakaszában még mindig nem azt nyújtottuk, amit szeretnénk. Úgy gondolom, hogy ha úgy kezdjük el a mérkőzést, ahogyan azt a negyedik negyedben tettük, akkor már az első negyedben vagy az első fél időben el tudunk dönteni ilyen találkozókat. Erre rá kell ébrednünk, és ezen még lépni kell, hogyha valaki azt mondja, hogy mondjak hasonlatot, hogy mire gondolok. Gondolom, sokan látták a Juventus Manchester United elleni mérkőzését, ahol a Juventus egyértelmű fölényben volt, mégis nem ők nyertek. Nekünk is meg kell tanulni azt, hogy amikor fölényben vagyunk, akkor érvényesíteni kell az erőfölényünket, és be kell húzni a mérkőzéseket kegyetlenül. A hétvégén nincs bajnoki meccs a csapatnak, a jövő hétvégén viszont következik a Marseille, lehet azt mondani, hogy rangadó idegenben, majd egy HEP-kupa mérkőzés. Ugye tavaly az ezüstérmesek, az előtt bronzérmesek voltatok a HEP-kupában, gondolom fontos ez a sorozat, és mire jó ez a viszonylag hosszúnak mondható bajnoki szünet? Nem tudom, hogy pontosan jó-e nekünk, hogy ilyen hosszú szünet van. Én nem szeretem azt, hogyha két hétig nincsen mérkőzésünk, éppen ezért gondolkodtunk is azon, hogy mit lehet tenni, hogy a játékosok mérkőzés lázban vagy meccsritmusban legyenek. Néhányan, ugye hárman el fognak menni az U20-as válogatotthoz, és éppen ezért egy picit kevesebben fogunk tudni edzeni, de akkor is, akik itt maradnak, nekik meg kell találnunk majd azt a ritmust, amivel megfelelőképpen tudunk felkészülni. Ugye az edzésekben egy picit többet lehet a kondíciófejlesztésre fordítani, több figyelmet, illetve talán több időnk van arra, hogy bizonyos mérkőzés szituációkat megnézzünk és kiemeljünk. Egyébként a pécsi sikert is úgy gondolom, hogy egy olyan szituáció hozta meg, szituáció megjátszása hozta meg, amit most alkalmaztunk először, és szerencsére jól sikerült. Nevesítsük a három válogatottnak hívott játékos, Sitku Márta, Mokánszki Márta és Fazekas Csaba. Mekkora elismerés az, hogy azért nem élvonalban, hanem NBA-ben szereplő csapatból hívnak be három játékost, az 20-as a felnőttek előtt utolsó korosztály keretében. Én úgy gondolom, hogy bármelyik válogatottban szerepelni megtiszteltetés, és mindenkit arra tudok bíztatni, hogy küzdjön azért, hogy bekerüljön a válogatottnak akár az utánpótlás, akár a felnőtt keretében, hiszen olyan élményeket tud szerezni, és olyan motivációs pluszt kap, amihez nem tudnék mást hasonlítani. Talán
De ne is hasonlítsunk mást, a magyar válogatottban szerepelni nagyon jó, és bízom benne, hogy sokáig ott tudnak lenni majd a srácaink. Az, hogy a B-csoportból hívják be az U20-as válogatott játékosait, azért az talán azt is mutatja, hogy nem a magyar játékosok kapják egyenlőre a fő hangsúlyt az A-csoportos csapatoknál, ami picit sajnálatos, jobban örülnék annak, hogyha a magyar játékosok komoly, meghatározó szerepeket tudnának játszani A-csoportos csapatokban is. Az Európa-bajnok Keszthelyi Rita és az univerziádi győztes Biszticsányi Dávid volt két általános iskola vendége Nyíregyházán. A két vízilabdázó, a Petőfi és a Jókai diákjaival igyekezett megkedveltetni a sportágat. Én mindig azt mondom, hogy amit a legjobban szeretek, az, hogy a barátaim azok a csapattársaim is, tehát szerintem egy nagyon jó, hogy egy ilyen közösséghez lehet tartozni. Nagyon fontosnak tartom a sportot a gyerekek életében, mert kikapcsol. És amikor én is tanulok, akkor jobban érzem magamat, hogy lemegyek mozogni, azért szerintem felfrissíti az embert, meg mondom, ez a kikapcsolás szerintem nagyon fontos, és megtanít egy olyan életvitelre, hogy most van idő tanulásra, most iskolába kell menni, egy rendszert is visz az életbe, ami azt gondolom, hogy felnőtt korban is nagyon fontos lesz. És hát nem utolsó sorban a legeredményesebb magyar csapatsportágról van szó. Fiatalkorod elején nagyon sok szép eredményt értél el. Mennyire vagy büszke ezekre? És arra is sokan példaképnek tekintenek. Nagyon szeretném, hogy még több sikert érjünk el, és igazából ezért dolgozom. Jó lenne, hogyha még több aranyérmet nyernénk, főleg ugye nemzetközi szinten. Nagyon szeretném, hogy még az én pályafutásom során ez megtörténjen. Örülök annak, hogy példakép lehetek, mert nekem is voltak, tehát én is volt, akire felnéztem, én is másoktól szerettem tanulni és elnézni dolgokat, úgyhogy arra törekszem nyilván én is nem szánt szándékkal, mert nem vagyok ilyen ember, hogyha van is valami, amit tanulhatnak, azt akkor tanulják is, meg otthon saját klubomnál is a kicsiknek kérdeznek, segítek, úgyhogy ezen vagyok. Az UVS-ében pólózó, klubszinten mik a célok ebben a szezonban? Az idei szezon szerintem egy különleges szezon, mert nagyon-nagyon sok fiatallal állunk föl. Ha jól tudom, én vagyok a harmadik legidősebb a csapatban. Úgyhogy emiatt ez egy nagyon különleges szezon lesz szerintem számunkra. Sok ifistával, 20 évesekkel megspékelve, és remélem, hogy ott ég bennük a bizonyítási vágy, és tudom, hogy ott van bennük a lehetőség, csak remélem, hogy meg is tudják mutatni majd. A válogatottat nézzük, már látótávolságban van Tokió. Mi vár rátok ebben a szűk két évben, ami még hátra van az olimpiáig? Most elkezdődött kedden ugye a Világliga sorozat, ami selejtez az Európa kupára, amiről ki lehet jutni a Világligára, és ha a Világligát megnyeri, az kvótát kap. Nyáron van a VB, azért is ugye a győztes kvótát szerezhet, illetve jövő januárban ugye Budapest ad otthont az Európa bajnokságnak, amiért szintén kvóta jár, és a végén még tavasszal lesz egy kvalifikációs torna a maradék kvótáknak az elosztásáról. Úgyhogy remélem, hogy előtte már azért megszerezzük valamelyik versenyen a kvótát, hiszen sokkal nyugodtabban lehet úgy készülni, meg a klubszezon is sokkal egyszerűbb, úgyhogy ha már tudod, hogy megvan a kvótád. Úgyhogy hát ezen dolgozunk, de lépésről lépésre szeretek én is haladni előre, úgyhogy a klubban maximálisat nyújtok, ami felkészít majd a válogatott szezonra is. Aztán meglátjuk, mit az a jövő. Mennyire gyakori az, hogy az edzések, meccsek mellett ilyen a sportágat, sportot népszerűsítő rendezvényeken veszek részt? Hát az utóbbi időben számomra elég gyakori, hiszen az UVS csapatában már a toborzással is foglalkozunk. Én azt gondolom, hogy van, amikor kicsit több, amikor kevesebb, de mindig belefér az időnkbe. Hogy látod, minden lehet megfogni a gyerekeket azért, hogy a sportot és azonból a vízilabdát válasszák? Te mivel tudod motiválni őket? Azon, hogy a Magyarországon a vízilabda elég népszerű, ez elsősorban a sikereknek köszönhető, hogy az elmúlt időszakban nagyon jól szerepeltünk, illetve hát amióta a modern kori olimpiák léteznek, a vízilabdasport nagyon sikeres benne. Történetekkel, esetleg azokkal az élményekkel, amik az elmúlt 15-20 évben minket értek, ezzel sikerül szerintem a gyereket leginkább megfogni.
a te posztod speciális, a gyerekek inkább gólt szeretnek lőni, mint a kapuba állni. Te példálon keresztül tudod esetleg motiválni őket, hogy ezt a posztot választják. Te hogy kerültél a kapuba annak idején? Hát úgy kerültem be, hogy még kiskorban mindenkit megpróbálnak minden pozícióban, és igazából a kapus poszt volt az, ahol a legtöbb sikerélményért. És hát ezt is tudom mondani a gyerekeknek, hogy próbáljanak ki mindent, és átítéltem ne csak a vízilabdába a sportokat, hanem ha van lehetőség, akkor tényleg több sportágat, hangszereken próbáljanak, meg minden próbálják a repertoárjukat minél jobban tágítani, és ezáltal biztos fognak találni egy olyan dolgot, amivel tehetségesek. Azt, hogy miért próbálnám a kapusposztra invitálni őket, hát igen, egy mérkőzésen előfordul, hogy 3-4-5 gólt lő egy mezőnyjátékos, viszont egy mérkőzésen előfordul, hogy 15-öt is véd egy kapus, ami tud olyan adrenalin löketet adni és olyan örömöt okozni, ami egy gól a mezőnyjátékosoknál. Ebben a szezonban mi a célja az UVS-ének? Ha számszerűsíteni szeretnénk, akkor az a bennmaradás. Viszont egy kicsit hosszabb távú projekt az idei, hisz rengeteg fiatal játékos van, sőt szinte ugye ketten vagyunk 20 idősebb játékosok. Az a cél, hogy ezeket a tehetségeket menedzseljük és olyan utat ereljük, amivel később majd akár a magyar vízilabdának vagy az UVS-ének lehetnek nagyon nagy értékei. Válogatottság? A legelső az mindig a válogatottság, viszont tisztelök azzal, hogy jelenleg milyen helyzetben vagyok. Addig, amíg nem hagyom abba a vízilabdázást, addig mindig is a válogatott lesz az első számú célom. Természetesen mindent megteszek azért, hogy ez sikerüljön. Ötszettes mérkőzésen győzte le a bajnoki címvédőt a Fátum Nyíregyháza. Az Extraliga alapszakaszának rangadóján Hollósi László együttese 3-2-re verte a Békés Csabát. Ha félig viccesen akarnám megfogalmazni, akkor azért én egy hátsófali infarktust kihordtam. Én annak tényleg nagyon örülök, hogy amit ígértünk szezon elején a szurkolóinknak, illetve a vezetőinknek, hogy emocionálisan telítve fogunk játszani, illetve harcosan fogunk játszani, ezt sikerült bebizonyítani. Az első két játszma nagyon szépen sikeredett, tehát tényleg domináltunk, amit elterveztünk, az működött, úgyhogy nagyon elégedett voltam a lányoknak a teljesítményével. De hát nyilván a magyar bajnok ellen játszottunk, úgyhogy nem várhattuk azt, hogy itt egy ilyen teljesen végig diadalmenet lenne. Utána a harmadik játszmában a Békés Csaba megmutatta az erejét, ott is egy kiélezett mérkőzés volt. Kicsit talán a negyedik játszmáért kár, mert ott már gyakorlatilag 22-18-23-20-as állásról mindenki úgy gondolta, hogy 3-1-jel be is fejezhettük volna ezt a mérkőzést. De hát a jóisten most így akarta, így volt kerek tegnap a történet. Örülök tényleg annak, hogy az ötödik játszmát sikerült hozni, és én még egyszer nagyon szépen köszönöm a nyíregyházi közönségnek. Rég éltem át ilyen emocionális töltetet, amit a szurkolók adtak nekünk tegnap. Egy ilyen győzelem, egy így kiharcolt győzelem mennyi erőt adhat a folytatásra? Én remélem, hogy a lányok látják azt az utat, és megértik azt az utat, és én úgy látom, hogy most már tényleg kezdik magukévá tenni, hogy mit szeretnénk az edző kollégákkal megcsinálni, illetve véghez vinni velük. Mindenképp ezeket az energiákat föl kell dolgozni, és hasznosítani kell a jövőben. De a legfontosabb, és ugye én ezt a szezonban már egyszer szóvá is tettem, hogy két lábbal a talajon kell maradnunk. Tehát a Békés Csaba azért fog erősíteni, tehát már ugye tudtuk, hogy most is igazolt egy új játékost, illetve azért az Ivanovics személyében van egy olyan sérült játékosok, akik azért mérkőzést tudnak eldönteni. Úgyhogy nem lesz egyszerű ez a történet, továbbra is nagyon keményen kell dolgozni. Én a lányoknak mindig azt mondom, hogy ami ma elég volt, az holnap már nem elég. Tehát most van egy hetünk a Vasas ellen, ameddig meg kell próbálnunk még emelni a játék színvonalát. Lassan kezdődik egy fontos kupa mérkőzés, arra egy hónapunk lesz, úgy néz ki, úgyhogy addig még inkább két lépcsőfokot feljebb kell lépni. Úgyhogy én ezt szeretném tudatosítani a lányokban, hogy továbbra is kőkeményen kell dolgozni, hiszen a riválisok is ezt teszik. A Vasas elleni meccs újabb rangadó hasonló mérkőzésre lehet számítani, bár Röpladában sincs két egyforma meccs. A Vasas egy nagyon jól összerakott csapat ebbe a szezonban, és főleg a csapat kohézió, a kémia nagyon jól működik most a Vasasban.
nagyon jól védekeznek, úgyhogy ezt a védekezést meg kell próbálnunk feltörni. Egyáltalán nem lesz egyszerű mérkőzés, de hát az ember soha ne kérjen, vagy ne várjon könnyű mérkőzést, hanem tényleg meg kell felelni a kihívásoknak. Én mindenképp továbbra is azt mondom a lányoknak, hogy ez kicsit furcsán fog hangozni. Az eredmény az mindig számomra másodlagos. A mutatott játék és a hozzáállás a legfontosabb, hogyha kiteszik a szívüket, a lelküket, akkor a győzelem az már csak következménye lehet a dolgoknak. Hogyha meg egy adott napon az ellenfél jobb, akkor meg gratulálni kell neki. De én mindig is azt fogom megkövetelni a csapatomtól, hogy a maximális energiákat, a maximális érzelmi tölteteket használják, és ezek után onnantól emelt fővel jöhetünk le, ha győztünk, ha veszítettünk akkor is. Öt mérkőzés óta nyeretlen a Nyíregyháza Spartakusz. Lengyel Roland együttese legutóbb Dorogon játszott egy-egyes döntetlent. Bő egy hónapja vettük át a csapat irányítását, mindjárt két győzelemmel kezdtünk, utána pedig jöttek a gyengébb eredmények. Megvan ennek is az oka, ugye elvesztettük a Jova Leventét, elvesztettük a Gyurján Bencét, Gulyás Mátét, több sérülés, betegség hátráltatta a csapatot. Nem tudtuk megtalálni a csapaton belül az állandóságot, néha nem is azon a poszton játszottak játékosok kényszer miatt. Igazából ezt tartjuk a legnagyobb problémának. 7-8 felnőtt játékosunk dőlt ki, ezt azt gondolom nem csak mi, hanem minden csapat megérezte volna. Valószínű ez eredménytelenségnek az oka. Volt ennek is pozitív hozadéka, mivel így az akadémistáink szóhoz jutottak, tudtak játszani. Biztos jobb lett volna, hogyha a középmezőnyt vagy az elején helyezkedne el a csapat. Sokkal nyugodtabb légkör uralkodott volna, sokkal nyugodtabban lehetett volna játszani. De az biztos, hogy várakozáson alul teljesít a csapat. Hát nem ide vártuk a csapatot, hanem a középmezőny vagy inkább az elejére. Négy forduló van még hát az őszi szezonban, most van egy kéthetes bajnoki szünet. Számít ez valamit? Egyrészt azért számít, mert talán van egy-két játékos, sőt talán kettő, aki visszatér. Pekár Laci sérülése talán rendbe fog jönni, Rezes Lacira van esély, hogy visszatérjen, kicsit tudjuk rendezni a sorokat, inkább emiatt jött jól a szünet számunkra. Milyen célt tűzték ki erre a négy mérkőzésre? A cél mindig magas, és az elvárások is. Ami jogos is egyébként, hát akkor lennék elégedett, ha mind a négy mérkőzést megnyerjük, aztán majd meglátjuk, hogy mit tudunk ebből elérni. Az biztos, hogy idegenbe már nem is a mostani szezon, hanem az elmúlt évek tapasztalatai alapján nem szerepel jól az egyesületünk, ennek meg kell találni az okait. Én bízom a fiúkban, bízom magunkban, remélem, hogy össze tudunk gyűjteni annyi pontot, hogy kicsit fölkapaszkodjunk a középmezőnybe. Mintegy 250-en futballoznak a GFS orosz színeiben. Az utánpótlás nevelő egyesület célja az, hogy játék lehetőséget biztosítson a városrész és a környékbeli települések fiataljai számára. 2008-ban alakultunk, jelenleg minden korosztályban vannak csapataink, U7, U8, U9, egészen az U19-ig, illetve az idén újra beindítottuk a felnőtt csapatot, annál is inkább, mert sok olyan kiöregedő gyerekünk volt, aki már az U19-ben nem tudott játszani, nem tudott eligazolni, ezért arra kértek bennünket, hogyha egy mód és lehetőség van, akkor próbáljuk meg újra beindítani a felnőtt csapatot, be is neveztük őket, megye háromba szerepelnek, változó sikerrel, de hát mint ezt tudjuk mai labdarúgásban, hogy a munkahely az nyilván az elsődleges, ezért heti két edzéssel, illetve hétvégén a bajnoki meccsekkel rajtolnak az emberkék. Ami nagyon fontos, hogy ezek az emberek ingyen és bérmetve fociznak, tehát semmiféle juttatást nem kapnak,
Itt annyi van, hogy az Egyesület biztosítja számukra az utazást, illetve hogyha tudnak saját maguknak szponzort szerezni, akkor egy innivaló, egy kaja, tehát az kikerül, de tényleg teljesen amatőr szinten folytatjuk ezt. A csoportok, akik vannak, azok szerepelnek a Bozsik programba, illetve a megyei, illetve a MLS által szervezett bajnokságokba, több-kevesebb sikerrel. Nyilván ez olyan dolog, hogy gyerekek is nem mindig egyformán kelnek, de ami elmondható, hogy egyre több olyan gyerek kerül ki már közülünk, akiket adunk a Bozsik Akadémiának, és ez úgy látszik, hogy a hosszú évnek a munkája meghozza a gyümölcsét, és bízunk benne, hogy a következő években ugyanúgy fogjuk tudni csinálni. Amit viszont látni kell, hogy a nevelésen nagyon nagy gondok, bajok vannak. Ezek a gyerekek már majd, hogy nem azt lehet mondani, hogy kényszerből fociznak, nem nagyon akarják elfogadni azt, amit az edző próbál megkövetelni tőlük, próbálnak menni a saját fejük után, és ezért van ez a rendezvényünk is a Feszkó Tamás által, hogy a csapatépítés a pályán kívül, amit tényleg nem a pályára koncentrálódik, hanem a pályán kívül, hogy tudjuk ezt még hatékonyabban megcsinálni. Hány edző dolgozik nálatok, és hány gyerekkel? Jelen pillanatban 11-en vagyunk, tehát egy korosztálynak csak egy edzője van, tehát nincs olyan, hogy két korosztályt visz. Egyedül a kicsiknél az U7 és az U8-as csapatnál ott van egy edző, mert ott kevesebbek a gyerekek, de a többi korosztály minden csak egy edző tartja a foglalkozásokat, vezényli az együttest. Úgyhogy jó úton haladunk, tudjuk, hogy nem könnyű, de bízunk benne, hogy tényleg amit elterveztünk, azt meg is tudjuk majd valósítani. Ugye orvosközpontú az Egyesület, milyen régió jelenti az utánpótlásbázist? Elsősorban nyilván az orvosiak, tehát ők helyben vannak, egyre többen vannak már, akik más egyesületben is, de viszont orvosiak, ők is már jönnek vissza, de természetesen Nyíregyházáról is vannak, például a fiatal gyémánt, aki most megszűnt, azokból is jöttek gyerekek, de bárkit szívesen fogadunk, tehát hogyha vidékről van, közeli településről, Napkorról, Apagyról, szívesen fogadunk mindenkit. Van is olyan gyerekünk, aki például napkori, de viszont itt focizik nálunk. Nyilván ez az MLS által szervezett NB3-os bajnokságban azért egy nagyobb kihívás, mert olyan csapatok ellen tudunk játszani, egy Debrecen, egy Kazincbarcika, egy Tiszaújváros, egy Kisvárda, akik tényleg nagyobb múlttal rendelkeznek, és nyilván más körülmények között tudnak, és ezáltal tudnak a mi gyerekeink fejlődni, nagyobb előkifejtésre készíteti őket, úgyhogy bízunk benne, hogy amikor oda kerülnek, hogy felnőtt csapatba, akkor meg fogják tudni állni a helyüket. Csapatépítés a pályán kívül a mai előadásod téma, ugye a szurkoló azt látja, hogy kifuttak a játékosok a pályára, letelik a 2x45 perc, viszont azt nem nagyon tudja, hogy milyen munka van e mögött, és nem csak az edzések, hanem az öltözőben is. Mekkora felelősség, mekkora időigény van a mögött, hogy egy 11 játékos vagy 18-ból csapat legyen? Nagyon sok időbe telik, hetek, hónapok munkája. Ugye a szürke hétköznapokat néha felváltják ezek a csapatépítő programok. Ugye két hónap ezelőtt itt a Grund FC-nél arról beszéltünk, hogy építjük az MTK-nál a játékot a pályán, most pedig a pályán kívül, hogy építjük a csapatot. Egy edző életében mindennapos, hogy új csapathoz kerül, az öltözőben ahány játékos, annyi egyéniség, mennyi idő kell ahhoz, hogy egy homogén csapatot lehessen csinálni a játékosokból? Ez minden csapattól függő. Szerencsére tavaly, amikor az MTK-hoz érkeztem, akkor a maga az megmaradt. Igaz, hogy közel 10 játékost igazoltunk, de azt nagyon gyorsan sikerült csapattá formálni, hiszen volt egy közös cél, amit elértünk. Most ugye 6-an érkeztek hozzánk, plusz 2-en visszajöttek kölcsönből, úgyhogy azt a 6 játékos kell beépíteni, de nagyon jó alanyok a játékosaim. És tényleg, amire meglepődtem, hogy az idegenlégiósok is úgy beszélnek az MTK-ról, mint hogyha 1000 éve itt lennének, és tényleg családtagnak érzik magukat. A pályán is, az öltözőben is van egy hierarchia. Egy edző tud valamit tenni azért, hogy ez minél hamarabb kialakul, vagy egyáltalán bele tud-e szólni? Én úgy gondolom, hogy a játékosok dolga, és csak megkönnyítik az edző munkáját, hogyha ez így kialakul, mert fontos, és tényleg kell, hogy az idős rutinos jó játékosok húzzák maguk után a fiatalokat, és szükség van arra, hogy a fiatalok felnőjenek egy különböző szintekre. Úgyhogy ez minden csapat életében a saját stratégiájának az egyik alapja kell, hogy legyen.
melyek azok a programok, amelyek nem az edzőpályán zajlanak, és jók arra, hogy minél jobban összekovácsoljanak egy közösséget. Ugye mind a Tiszadó kifi csapatomnál, mind a MB3-ban, Nagyecseden, vagy Balmazújvárosban is nagyon nagy hangsúlyt fektettem erre. Nagyon sokat vagyunk együtt az öltözőn kívül is, gokárt, karaoke, vagy különböző versenyek. Ugye matek tanára vagyok, ezért valamikor matek versenyek is vannak, úgyhogy nagyon sok olyan program, ami összehozza a társaságot. Lehet azt mondani talán, hogy az idei szezon meglepő csapat az élvonalban az MTK. Kitart ez a lendület akár a bajnokság végéig? Mindenféleképpen, hisz az a célunk, hogy a lehető legjobban szerepeljünk. Ugye a Vidi és a Fradi két külön csapat ebbe a bajnokságba, de a mögötte lévő posztok, a mögötte lévő helyek azok kiadók, és szeretnénk minél előrébb végezni. Mennyire fontos az, hogy a helyi gyerekeknek perspektívát tudnak kínálni, akár sportolás, akár közösségi létszempontjából? Az orosz életében mindig a foci mindig nagy szerepet játszott, meg a sport egyáltalán nagy szerepet játszott akkor is, amikor önálló volt, illetve 8. december 31-től, mióta ugye Nyíregyházához csatolták, úgy érezzük, hogy az elmúlt évek toporgása után most végre már helyére került ez az orosi sportpályánk is. Nagyobb fejlesztés is várható itt, ühüves pályába gondolkodunk, amit már a város vezetésével is egyeztettünk, hogy a gyerekeknek ne kelljen bemenni az örökösföldi műfűves pályára, mert hiszen az sok időt veszel, és tanulnak azért a gyerekek a foci mellett. Nagyon fontos az is, hogy megfelelő módon tanuljanak. Egy fiatal mai sportszeretben köszönöm a figyelmüket, találkozunk egy hét múlva, viszontlátásra.